Sziasztok, kellemes! Jó ma szerda estét mindenkinek. Szia Gen, szia Pingman, hello, hello! Eljött az idei első hivatalos stream ideje, mégpedig Karavános PvP-vel. Aminek az lesz az érdekessége egyrészt, hogy mi ugye ezt nem mutatták meg, másrészt pedig az, hogy PI-os játékosok is lesznek hát vagy a támadók, vagy a védők, vagy mindkettő között. Köztük például az egyik klántársa, meg a klánom vezetője, szóval majd megkeressük őket, hogyha lehet őket látni, nem tudom a nevek ki lesznek-e írva, valószínűleg mondjuk ki lesznek. Illetve, hogyha megnézitek a Discordon, akkor ott lehet látni az SZ-es hírek csatin, hogy kiadtak 3 képet a videóból, vagy akkor, amikor azt csinálták abban az időből, illetve van egy rövid kis teaser a bádról, amit ugye csinálnak, és még nem láttuk. Hát elég OP-nak tűnik az is, szóval, hogyha átdolgozzák az összes klaszt ilyenre, mint a Ranger, akkor az nagyon. Kint maradtak? Hol maradtak kint? Hol maradtak kint? Ott mindig ott vannak. Ott mindig ott vannak. Mikor nem voltak? Nem tudom. Mert kint kellett lenni, nem nyúltam hozzá, szóval akkor lehet, hogy csak nem láttad. DX-Mix. Figyelj, Bardról van egy kis teaserke a Discordon. Nézd meg. Izgi. Pedig mindig kint van, Pingman, nem tudom. Csak a D&D alatt van timer is, meg parancs is. Ez a parancs mindig van, a timer is van. Szóval... igen, hogyha az összes klaszt felhozzák ilyen szintre, mint amilyen a Ranger van, akkor mindegyik eléggé izgalmas lesz, meg érdekes, majd nehéz lesz eldönteni, hogy mi legyen a mainünk. Tehát ugye a Bard is azt a Rangeres vonalat követi, nem pedig azt, amit korábban mutattak a klasszokhoz. Amit nem volt rossz, de ez azért annál sokkal látványosabb minden esetre. Jaj, és... Viszont most ugye a Karavános PvP-t fogják mutatni. Nemrég volt ez a Karavános bemutató, amikor azt mutatták meg, hogy hogyan lehet összerakni a karavánt, hogyan lehet leszpanoltatni, meg hogyan lehet elindulni vele, hogyan kell átkelni a különböző PvE akadályokon, meg amiket így eléje gördítenek, amikből ugye nincs kevés, meg ki kell választani az útvonalat is, meg minden. Viszont ugye a PvE veszélyek mellett nyilván, ugye mivel a karavánok ilyen mozgó PvP zónát képeznek, vannak PvP veszélyek is, amiket ugye múltkor nem mutattak. Ez lesz majd most. Igen. És mivel ugye ehhez több ember kell, nem fejlesztőket vettek le a munkáról, ahogy X-Mix megsért, ugye, hogy nem dolgoznak rajta, hanem ugye behívtak hát néhány, vagy több PI-os játékost. Ugye ők azok, akik a Phoenix initiatíves csomagokat vették meg, ami hát nem volt olcsó mulatság, de az a jár, hogy nekik ilyen extra hozzáférésük van mindenféle belsőbb tesztekhez is. Mint például ez most. Szép volt X-nek. Nézd meg a Bardot, nézd meg a Bardot, hogy milyen jó. Aztán, hogy ezen kívül még mi lesz, szerintem más nagyon azért nem annyira. Steven biztos köhögni fog. Egy szokásos. Meg biztos lesz egy-két modell, meg mondjuk valamilyen skinek, aztán nagyjából 2 perc, hát ezt hamar meg tud nézni, mert körülbelül fél perces vagy 1 perces, nem hosszú. Még pont belefér. Így kíváncsi leszek, hogy most itt mit mutatnak. Ugye itt a karavánoknál az a lényeg, hogy ha elindul egy karaván, akkor ahogy mondtam, mozgó PvP zónát képez, és amikor oda mész, te mint másik játékos, akkor így rákattintasz, és el tudod dönteni, hogy te védő szeretnél lenni, vagy pedig támadó. És akkor ugye egy két
külön csapat lesz, és ugye ők hát megküzdenek egymással a karavánért, és ugye a karaván védői nyernek, akkor a karaván halad tovább szépen. Ha pedig a támadók, akkor a karavánnak vége, és ők kapnak belőle lootot. Egybe fognak különbözni egy wing custom belüli különböző szabok. Hát ez ugye attól, ez úgy lesz itt megoldva, hogy van 8 klassz, amiből lehet választani, és ugye ez a 8 klassz másodlagos klasszként megjelenhet mindegyiknél, tehát összesen van 64 kombináció, úgyhogy a másodlagos klassz nem ad plusz skilleket vagy ilyesmi, hanem csak augmentálja az elsődleges klassznak a skilljeit. Azt, hogy ez pontosan hogyan fog működni, még nem tudjuk, mert még nem mutatták meg. De majd kiderül. Ha előbb nem, akkor az Alpha 2-ben. Én olyasmit tudok elképzelni, hogy mit tudom én, Ranger, na majd mondjuk. Adok rá hangot, majd mondjátok meg, hogy jó-e a hang, amikor beszélnek már, jó? Mert nincs kész, hát nincs kész, persze, hogy nincs kész. De halk a csaj. Hát erre még kell hangot adni. Nagyon halk a csaj. És megint túl van világítva, de hát ezt már megszoktuk. Na, ő meg sokkal hangosabb. Ez így jó lesz. Ez így jó lesz. Mindegy, megoldjuk. I know. I'm having a deja vu between the last January live stream where we talk about how this is our longest spread between live streams, and it's been Ugye hosszú idő eltelt a... longer than a month. It's been 45 days. This is a long month, and I know the audio is Hosszú idő telt el az utolsó stream óta, mert ugye az nem december végén volt, hanem ilyen 20-a körül, azt hiszem 20-án volt. Vagy 19, vagy ilyesmi. That's all good. És nekik is most furcsa, hogy mennyi idő eltelt. you all don't want to hear from me anyway. You just want to hear from Steven. Uh-oh, that is not true. But yeah, I don't know, it's pretty exciting. Ja, közben a csaj megházasodott egyébként, meg terhes, szóval igen. Ennyi történt vele. Hát ott még csak reggel van ám, vagy délelőtt. Akkor lesz ugye, emlékeztek, karaván PvP-s videó, studio update, art update, kérdések, azok, az a szokásos. Na, szóltak neki, hogy halk, nagyon jó. Nagyon jó. You solved it for me. Is it really loud? Sorry. Ja, hát ez most jó. No, it's totally fine. Jobb. I can handle it. We've got That so good. the Caravan PvP Aha, igen. Itt a update, Facebookon little is. small art update, and then questions and Amikor answers. októberben fog megszületni a gyereke, szóval nem tudom, hogy It akkor has valószínűleg been an ki fog esni, exciting, gondolom, egy last, ideig, bár ugye ő month or so Amerikában as nem well. nagyon sokáig For those of you who tart are a unaware, Margaret got married. szülési szabadság, szóval nem tudom, mennyi Oh ideig my fog hiányozni, de goodness. ott mutogatja a And then gyűrűjét. also, I think you announced just this Meg last most mondják a week gyereket is. that you're having another member of the family join soon. Yeah, I'm prego ego. Oh my goodness, how exciting! It has been very eventful, and the wedding was probably the crazy. I mean, Stephen was. Jól időzítették, pont az esküvőre. Kind of the It craziest was thing. beautiful. szól It egyébként, was bocsi. one of the most beautiful things I've ever seen, actually. I loved it. It was so great. I mean, I know that Ráadásul it was szerencsétlennek az esküvő is úgy sikerült, hogy megtervezték meg minden, és akkor volt Tamcsiknál ez a szörnyű idő, hogy le kellett mondani az egészet, és valamilyen random hotelben tartották, ahol így gyorsan szerveztek valami kis izét. De elvileg jól sikerült, szóval. Something that was honestly a once in a lifetime experience. It was very beautiful. It was like a Hallmark movie. It was pretty crazy. Azt mondja, olyan volt, mint egy Hallmarkos film. Októberben. Hát igen, októberben, ja. So my fellow Tennessee folks out there, we had the biggest storm we've had in 15 years. Igen, elég vacak idő volt, igen. Nem jártak a repülők, meg minden, és ugye nyilván ők most nem is tudom, hol laknak. Tennessee-ben, vagy fogalmam sincs, ugye az egész csapat az meg San Diego-ban van, szóval kicsit necces volt, de hát megcsinálták. Összerakták, szóval. Intrepid, there was a lot of key stakeholder individuals in our car when we were traveling down that hill to make it to the wedding. And then when we came back,
that 45-degree mountain that we had to Ja, drive ilyen up in magas our hegyeken, four-wheel vagy drive meredek Jeep with like lejtőkön 8 is people in kellett the car. It autókázniunk, was és black 8 ice. ember There were voltak. cars like sliding down left and Kocsiban, meg right, and we're tiszta like jég trying volt to minden, navigate úgyhogy ilyen past them. kalandos útjuk volt. It was scary. Hát most But we made it. We nem made it. kérdeztem It meg was all tőle, hogy good. mikor fogant a gyerek, de nyilván valamikor egy hónapja So kell that is ilyenkor. why we had to cancel our wedding venue and all of our vendors canceled. De most, Pretty much hát all most of is our mondta, vendors canceled. persze, hogy bejelentették. It was, pretty Kiírta egy chaotic. hete, vagy a héten kiírta a Facebookon is, Twitteren nem néztem még, de most is mondták. Stressful as is. But yeah, it happened. We're okay. It did. It was a lot of fun. A lot of fun. And we have got a great show in store for you guys. I know you've been waiting for some PvP, and we're gonna get into that in just a moment here. Yeah. Na, But before we do mindjárt that, I will rátérünk a have a little PvP-re. bit of a couple things, a few Csak reminders előtte. and things of that sort to walk through. The first and foremost one Bocsánat, ha belekövök. is Ó, Jézusom! Spotlight. Don't forget that if you are subscribed to our YouTube Azt hiszem, hogy channel rosszul. and follow Nem rossz, oké, mégse. Semmi. if you subscribe to Kiemelt this YouTube komment. leave a comment Jó, on our most video megijedtem, hogy hirtelen, hogy updates. rosszul van beállítva a mikrofon, aztán kövök egyfolytában bele. And so for today's spotlight, we Azt have mondja, hogy the hogyan Lawrence 1950. hogyan működnek majd a Said, fegyverskillek "How will weapon a skills klasztos play meg into a másodlagos class plus klasztos subclass?" skillekhez. I Például egy think cleric you rogue might. hibrid, If I aki will tört play használ, cleric rogue, i.e. Shadow Disciple, augmentálhatja-e majd az use a aktív dagger, tör will I be able skilleket? to augment Aha. the dagger or the active dagger Ha igen, skills? akkor ez If hogyan, yes, how exactly will hogyan they lesz be augmentálva? augmented? Ezt most biztos Since meg in fogják my neked mondani, ez example, mondjuk hülye Shadow kérdés volt. Disciple, the augmentation solely happens via the rogue class, but dagger plus rogue, it's not cleric-y. Will they be augmentable Ja, by hogy ugye egy pap main tőt archetype? használ, az nem Maybe. túlságosan papos, hogyha Okay, ilyen this is- rugós augmentáció van rajta. Well, How it okay. works. Let me clarify. This is a very big and complex question. So let me just go. Igen, through ez it egy real nagyon quick. összetett kérdés, hát As a igen. reminder, and Hey, Gravity, obviously, hello. before I get into that, I just want to say, Lex at the Ashes Wiki has done a great job. in Nem, compiling most volt so az much of the eskü a information múlt that we have héten, over the years, és októberben jön a provided gyerek, with regards és to most the jelentett design be of a the héten game. azt is. And always make sure you're utilizing that És oda volt írva, hogy resource when you have októberben jön a questions gyerek. of these types, but you can also engage with the community because there are a lot of long-standing members of the community who are very familiar with the game designs as well. Those things are all subject to change because we're still in active development, but what I Na. will tell you is that the intent behind the augment system is not to provide new active abilities. They're intended to Raiders augment detected. existing active Welcome Ri- abilities to your primary Köszi szépen a archetype. raidet, hello, And hello. so your Az előbb még secondary játszott, ilyen archetype 8 óra van, selection bocsánat, azt nem completes your figyeltem. class selection, Köszi of which there's szépen. 64 types. And you get Nem fejezted augment még be, nem? skills that can apply certain attributes and mechanics to your existing kuc, active mondtam, hogy skills. So, if you Hello, have hello, certain ezredes. abilities like a backstab as a rogue primary archetype, and you take that healer secondary most archetype kezdődik selection, now the properties of your az első backstab idei will still hivatalos remain the same as stream, an active ability. és ilyen karavános However, it PvP lesz might benne. include things like lifesteal, right? Or it might include things Hát, like Pingman ezt nem velem tárgyalt meg, nem én jelentettem be, hanem szia, boldog, hello, hello. Because Ott van a Discordon, X-Mix a híreknél, az S10-es csatikon a híreknél. Az utolsó az elvileg. So a cleric is about, balancing life and death and the control of those types of hit points. Ezt nagyjából úgy hozzák össze, nagyjából azt, ami a kérdésben volt, hogy ugye például a pap az ugye az élet és a halál közötti egyensúly, tehát ilyen nem jelenti azt, hogy pap, hogy nem fog tudni harcolni, tehát ez a tőrös cucc is simán bele fog illeni. Meg egyébként is nem úgy fog működni, hogy itt leírta a fickó, csak most nem fogja elmondani, hogy hogyan, mert az hosszú lenne egyrészt, másrészt meg úgyse akarják még megmondani. Hát, Pingman, ő nem a családotokba tartozik. Az én Discordomon X-Mix. Kicsit lejjebb tekersz, és ott van. There will be certain proc effects that live on the weapon skill tree as you advance in them. And those proc effects will be able to interact with your archetype skills because they will have promotion type effects that occur when they synergize with one another. Nyáron, most hát harmadik negyedében lesz az Alpha 2. Vagy akkor indul az Alpha 2, Geri. There's a lot of great information there. Yes.
So thank you again to the Lawrence 1970 for leaving us a wonderful comment. Na, ez volt a kiemelt YouTube-os komment. Leave a comment Köszi. on our dev update. You too could be spotlighted in our next one, and it has to be the full dev update one. Then next up, we've got dev discussion. We have a new dev discussion. Még mindig a utility skill-es dev discussion van fent a fórumon. Ez ugye az, hogy ha nem a saját, tehát nem a harci skilleidet használod, akkor mit szeretnél látni, vagy mit szeretsz látni a karakteren, hogy ilyen, ami segíti a munkádat, vagy az életedet, vagy megkönnyíti a túlélésedet, vagy hasonló. Ez már egész a tavalyi utolsó stream óta megy, azt hiszem, nagy, nem? Az esküzésben X-Mix! Jó étvágyat, Geri, köszi a raidet még egyszer. Majd bepingellek stream után, jó X-Mix? Aztán akkor megtalálom. Remember we announced our delicious dev discussion. Well, now we have some of our winners and we wanted to spotlight them. Ja, kisorsolták ugye volt egy olyan dev discussion is még karácsony körül, ahol ilyen recepteket lehetett beküldeni. Ja, nem, a kiírt verrás recepteket lehetett megcsinálni, és beküldeni róla a fotót, és akkor ezeket választották ki, ott volt Nark is. Valaki megcsinálta a világító tésztát, ugye, amit beszéltünk az utolsó skin csomagos streamen, hogyha arra emlékeztek. Ott világít a cucc. These are unbelievable and such great picture taking here. Oh, Nicholas, wow. És világítós tészta lett. These look good. I'm starving. Yeah. I know, we're like, it's lunchtime. I'm starving. Kutya a legjobb. Oh, look A at kutyus the a doggo. legjobb. Yeah. Ó, ezt nem is láttam. Ó. They're so pretty. Wow, we have got some amazing Menő. photographers for. We have got some Instagram Úgy aztán minden experienced. világít. Yeah, Zara's got like the little skull in there. It's so good. But yeah, thank you all so much. We loved seeing these. The team did. We were, we were originally not sure how many people would participate with that, but it was really cool seeing it, and we appreciate it. That was great. The dev team was just so excited. We're definitely going to have more cool recipes. I know there's been talks of maybe a recipe book later down the line. Lehet, hogy később lesz verrai receptkönyv. For those of you who enjoy that kind of stuff. As somebody who enjoys cooking, I love cooking and baking. It was very, very cool. Mégis már tavaly is volt egy csomó recept. Lehet, hogy tavaly jött is, vagy nem tudom, mikor kezdték ezt, lehet, hogy tavaly. The last thing that we want to remind you guys about, and this is more of less of a reminder, and it's more because we've gotten a lot of questions. The PR inbox was full of questions. CS has been getting questions. I know our community team. Hát csak egy ilyen kis Ja, jó nagyot repülnek. Ugye nincsen több csomag, most azt mondja, hogy most már nem kaphatóak csomagok. Miért használják azt a kék kontaktlencsét? Borzasztó. Úgyhogy aki lemaradt az Alpha 2-ről és mégis szeretne, az majd vadászhat a kulcsokra, amikor éppen vannak ilyen sorsolások, meg hasonlók. Especially as we get closer to Alpha 2. And then beyond that, after our internal, or maybe, some of our external testing as well, after we get some, testing that we're satisfied with and we feel like we are able Miután to szereztek némi tesztadatot, majd az Alpha 2-ben, azután majd lehet, hogy megnyitják a lehetőséget valamilyen más formában, nem úgy, mint csomagok. Hát figyelj, drukkolj, hogy bekerüljek a programba, aztán akkor lesz. I know it's weird. I have gotten some commentary from my colleagues within the industry. Yeah, I know. Well, also from some industry colleagues, I've gotten questions about. Wait a minute, you closed your pre-order shop? Like, yes. Ja, azt mondja, hogy más ilyen fejlesztők is csodálkoztak, hogy bezártátok a preorderes boltotokat. Hát nem a pénzre mennek, szóval nem az van, mint... Nem, hát ha arra menjenek, akkor nem zárták volna be, hidd el nekem. Elé, most van elég tesztelő. Hát, te mindig hallasz ilyenek.
That's a great segue, Steven. Why don't you kind of take it Van away? elég tesztelő, most nem kell több. És ezt akarják, van 100 000 ember. Elég sok. Jó lesz lekezelni a szervereken. I preface here in the stream because it's important that you guys understand obviously that this is still a work in progress. És akkor most jön a szokásos kör, hogy ugye mindig előad a videók előtt, hogy ez még work in progress, itt minden változhat, ez csak a jelenlegi állapotot tükrözi, meg azt az irányt, amerre haladnak jelenleg, de ez változhat, stb. Tehát ezt ugye azért kell mindig elmondani, vagy vannak ilyen idióták, akik azt mondják, hogy hú, ez mi az, ez sincs benne, és nem fogják fel, hogy ez egy alfa állapotú játék. Most készült, tehát nem a koreai alfa, ami készen van, csak benyomják ezének PR move-nak az alfát, hanem ez most készülő alfa igazi. De hát ezt mindig el kell mondani, meg elmondja 8-szor még ma is, szerintem kb. Valószínűleg ebből sose elég. Tried to champion over the course of our development, and I think our team has done a great job. It is not without its difficulties. Obviously, having to juggle the tasks of showing what you're working on in a digestible format. Igen, meg az is valószínű, hogy nem azt az állapotot látjuk, ahol tartanak. Maximálisan. Mert ugye ki kell egyensúlyozni azt, amit csinálnak, meg amit mutatnak. Mert, igen. Ez is egyértelmű, mondjuk. We here at Intrepid, it is the highlight of our development team to watch the community's reactions, to get motivated by your guys' nagyon várják a reakciókat arra, amit megmutatnak, hogy szerintünk jó irányba megy a cucc, vagy ilyen változtatásokat kellene szerintünk csinálni. Ugye ezért is vannak mindig a dev discussion-ös topikok, meg a többi ilyen dolog, ahol gyakorlatilag mindenhol várnak visszajelzést, szóval ne tartsátok magatokban, hogyha éppen érdekel a játék, és ilyesmi véleményetek van, bármiről, amit láttok, mert csak örülnek neki, szóval. Phases of development move from the area of kind of pre-production into production. Meg ugye, ahogy haladunk az Alpha 2 felé, az ilyen előkészületi, meg produkciós taskok, azok egyre inkább haladnak a finom hangolás felé. Nyilván. The interactions, let's address the bugs, let's address the visuals, let's start doing some second passes on visual effects and UI, to get it ready to most majd eljutnak odáig, hogy by an external audience of our customers, our players, the people with, hogy már így megerősítik a rendszereket, meg kellnek a bugírtásnak, meg második szintre helyezik az ilyen effekteket, meg hasonlókat. 3 területen kell még nagy fejlődés, és hát van még nagy munka, mert ugye a nehezebb dolgokat csinálják meg először, a prototípusokat, meg a különböző mérnöki feladatokat, meg a tesztelést, és a videóban kifejezetten az új, ugye az ilyen placeholder, az effektek, meg a karaktermodellek, meg a fények, azok így teljesen ilyen placeholder, hogy valami legyen. Tehát ezekre nem is kell figyelni, mert ezek csak így ott vannak, hogy legyen valami. Tehát nem ilyen lesz az új, nem ilyenek lesznek az effektek, vagy legalábbis biztosan teljesen nem ilyenek. A karakterek nem így fognak kinézni. Mármint alapvetően nyilván jobban fognak kinézni, mert a karakterkrában most is jól néznek ki, csak szerintem az még nem megy át teljesen a játékba. When it comes to the ways that players meaningfully interact with one another through PvP, but also our raft system and some water elements that you're going to see included. So take all of that,
And as people who might be less Tehát itt engaged minden with our development view work this, in because that's the progress, double-edged szóval úgy sword kell of ránézni. transparency, be out there and give this message to them so that they're aware we're aware of the things Ahogy that nem they're érdekli őket, commenting hát on. tudod mennyi And I minden think that's változott az very alfa 1-es positive. vélemények után? Ne tudd Yes. meg. That is Hát very arra ráment egy true. évük, hogy azokat a dolgokat, amiket írtak, úgy beépítsék. Ezek pont, hogy hallgatnak rá. Írd meg. Jó, hát lehet, hogy pont a tiédre nem, mert mondjuk ilyen nagyon extra, vagy akármi, vagy nem az az irány, amit akarnak, vagy mások akarnak, de mindent elolvasnak. There will be a Yeah. time where we, unlift some NDA elements of things, but not right now. I Absolutely. think with So that, we're ready to play. enjoy. Jön a videó. Enjoy. Na, nézzük. Igyekszem megtalálni a rános emberkéket. Hú, ebbe bele kell vennem egy kicsit. Hello everyone. Ó, de úgy nem Welcome látom azt a to izét, yet azt another a day rostert. in Vera. Ó, And te jó ég, today na we várjál, have a Vololót pretty keressetek exciting meg, showcase Neriszt. for you. I know it's one that many of you have been waiting for quite a Árvaltul nem while. látom, olyan pici. But before we begin, I do want to provide you with a little bit of our normal reminder that Oh, mami. this is still a work in progress. Szerintem direkt ott olyan And there picire. are a lot Arra mondjuk of bele visual lehet bugs, nagyítani obviously, nyilván, de... work in progress Ott van UI Vololó. and art, Itt van that a you're going to see harmadik. here, which we'll 1, 2, continue to 3, Vololó. Ő But a with that being klántársam. said, and performance as well. With that being Azt said, mondja, hogy... Hát Neriszt nem látom we're még. going to take a look today at some PvP. And we're going to talk about PvP specifically in the context of caravans. And I am joined by some of our glorious developers, all of whom you have heard from in the past. We have one of our glorious senior designers, Mr. Chris. Chris, how you doing, buddy? Oh, I'm just wonderful. Thanks for having me. Happy to have you, but I know you've been putting a lot of work into this, and it's great to see nem it látom. kind of Na come mindegy. together here. Lehet, hogy más And tévem I van. think we're also joined by two other glorious designers on the combat Nyilván side. vannak fejlesztők is, szóval... Bucky, Trat, how you guys doing? Doing good. Yep, good to be back. Nem csak PI-osok vannak, Oh, de... I've lost count. Vannak ők is. many times. So, we also have a number of different testers who are going to be joining us, who Na, are valahol assisting megtaláltam. in getting ready for Alpha 2. Obviously, Alpha 2, as we announced, is going Ez to be milyen starting karakter? Ez in egy the third quarter of this year. tank. There's still a lot of work to be done, and Nézzük a part of chatet, várjál, valahol that integetett work is is. finding all the Jó. bugs and all the crashes and hardening the Virtek systems is ott volt, as we tessék. prepare for Alpha 2. Virtek ugye a Golden Feather-ös egyik, volt Golden Feather-ös srác. And one of the most important Így, aspects Jimmy of Bri caravans mellett. is that there is no reward without significant risk in Ashes of Na, Creation. és ott van nyilván. And the caravan system is a particular risk Pupa because is ott van nyilván. it is how materials and commodities are transited within the world of Vera. Ah, And it's see? difficult to navigate the world of Vera. It's a large world, and the terrain is not always kind, especially to large vehicles like a caravan. And today we're going to talk about, as you transit this world, if the node structures are not advancing with you and the world state isn't changing and you're not seeing different bridges being constructed, sometimes you might have to ford rivers. aha. Ugye itt most arról beszél, hogy ugye itt a világ úgy alakul majd mennyien vannak ebben a játékban, hogy akkor fejlődnek ki a hidak, meg utak, meg stb., hogyha már fejlődik a nód, amihez tartoznak, az a város, vagy falu akkor még az elején, vagy kis izé. Viszont ha még nincsen ez meg, akkor majd át kell kelnünk folyókon, meg mindenen, tehát akkor még csak ilyen vadvidék van. Lehet, hogy Neris nincs itt mégsem. Vololó ott van, itt van Vololó. Itt van. Puty, itt van Vololó. Are going to attempt to take this caravan. Chris, talk to me a little bit about the risk of caravan travel and what people are about to see. Szóval mik a karavánozás veszélyei? Yeah, I mean, well, you risk everything you're traveling with when you Ugye run bármit a viszel caravan, magaddal, right? az It's definitely way veszélyben more van. efficient than running a bunch of goods in your Viszont ugye inventory sokkal to and hatékonyabb from elvinni a nodes, karavánal a but cuccokat, it's, mint az definitely a lot more inventoridban. dangerous.
Viszont sokkal veszélyesebb Rangers, is. if you guys want to come over here with me, I've just gotten word that there might be a caravan down here. Ők lesznek a támadók? Jön egy They karaván, appear to have some defenders. I can see them. I think és már they ott vannak might even védők. see Akkor lehet, hogy us Neris here in the véd. distance. Az simán benne van. What do you guys say we engage them? Do we want to just kind of ambush them here? I don't think they can see us. We fight. You should be megnézzük. stealthy about it. Okay, I got a target Lopakodás is van. McStackerson. Rangers, we should open up on them nézzük. right when they kind of arrive here. Nodov ott van, ő is a Come up a klentással. little bit closer and prepare your sniper. I have no idea. Actually, let's switch targets over to Nastaris. Let's open in 3. Nem látják őket? Nem látják Van. őket, de durva. Oh no! Hát ez nem sikerült olyan jól. Go, go, go! Oh my god. Hát most aztán különböztesnek, hogy ki kicsoda. Jó, de pirosak a izék. Pirosak a nameplate-ek? Pirosak, jó. This is our loot. Ó, szegény lovak. Ja, és ugye valaki beülhet a karavánhoz hajtónak. Az lehet. Szegény Nodovot kinyírják. Oh! Nem, zöldek mindig zöld, amelyikre éppen átvált. De ők a támadók, most a támadók a zöldek. De hát itt sokkal többen vannak a támadók, szóval... Ott van Csibibiri is, csak a másik oldalon. Hé, de... ezek a támadók, most a zöldek a támadók. De hát mindjárt elfogynak a védők, szóval ez így nem túl fényes az ő szempontjukból. Sokkal többen vannak a támadók. Kicsit, mintha letónolták volna az effekteket, nincs akkor a csili-vili. Mondjuk az nem baj. Tudod, ki megy hát aki kraftol és szállítani akar cuccokat, az fog menni karavánozni. Ott van Z is, ha-ha. Time for that delicious loot. És ebből, igen, és akkor ugye most győztek a támadók, tehát ugye a karaván a karavánnak annyi, és így szétesik minden, ami rajta volt, és akkor ebből lesz loot az alapján, hogy milyen mértékben vettél részt a támadásban. Commodity crates and material crates. Alapanyagok is voltak rajta. Okay, alright, so these crates have different contents in them. Yeah, so like the last szegény caravan lovak. live stream, we transited a bunch of commodities, those special goods you bought with Glint. Well, obviously we can steal them now that we've killed their caravans. If you want to open up one of these guys with a green little symbol Hogy on it. ugrálnak. Okay, I'll come up there. Egy bele lehet nézni a ládákba. Right here, right next to you. One of these guys. Got it. Okay, I can interact with it. I see that there's Ja, és ugye stolen amit commodities. így megszerzel, az Yeah, so lopott you can árunak go ahead and loot minősül. those. Aha. Now you don't actually get the commodity. Mármint, that it hogyha a támadók was, you nyernek get these nyilván. special certificates that we will offload at the node we're gonna head to after this for some monies. Nice, I like Akkor these. ebből And then there's a second kind of crate here. pénzt If you tudnak come, szerezni turn majd? around and walk back here, it's Ha this egy with nódnál this black leadják. icon. Now this is a material crate. És which means ezek they were a transiting kalap, their vagy materials na as mi az? well. Csákányos fejszés izék, ezek Oh my God, they alapanyagok. have a bunch Van egy of csomó rubies. rubin például. Oh, spicy. I know, let me take a look at these rubies. Karaván képességet most nem mutatták nagyon, Nice, okay, I have 30 of the rubies. szerintem. Nem láttam sehol sem. Nice. But now, obviously, this is too much for us to carry, right? That's one of the aspects of the of the caravan system. Is És that ugye it most provides nyilván a ki large sem, carrying tehát capacity. What do we most do itt lehetett when látni, hogy there's ki too sem much for us tudja to mindent carry lootolni, on mert a hand? karakter nem tud annyit cipelni, mint there's amennyi an egy item in your ládában van, tehát inventory, ezért that jó a you can karaván, use to hogy a summon crafter an vagy empty akárki, caravan kereskedőtök, that you mindegy have stashed karakter, in the node. If I az recall correctly, you sok stashed cuccot one at tud vinni Glint set egyszerre. nearby. És nem kell mondjuk 80 millió utat megjárnia oda-vissza a nódok között. És akkor most csinál egy karavánt, ami Winsteadből fog jönni szintén. Works is the length of that summon is Itt nem determined tudja by a lerakni. series of Hehehe.
right? If you were to summon from Winstead, which is pretty close És to akkor us, gondolom az a terve, hogy well, it's not bepakolják gonna be ebbe a super long, karavánba but if azt, you're amit summoning ott már from, you know, very, very amit far away, lootoltak. it's gonna be a Csak meg kell várni, rough meg ideje. wait. Okay. All right. So now I've begun summoning my empty caravan to come pick up Egy these üres supplies karavánt that we've hív just ide acquired. gyakorlatilag, és akkor majd ebbe And fognak bepakolni. obviously, if you were in the previous raid, you can go ahead and leave that raid. És akkor most így helyet cserélnek nagyjából ugyebár. Hát megjön az a karaván, bepakolnak, és akkor akik eddig védték azt a karavánt, amit szétszedtek most, azok megtámadhatják majd ezt. Correct, yeah. And Hogy visszaszerezzék például. reason why you may want to summon a caravan instead of having all your people here pick up this stuff is you're going to get more for bringing the crate unopened to a node, right? So that Egyébként akkor több jutalmat kapsz a nódban, hogyha nem nyitod ki a dobozt, hanem, vagy a ládákat, hanem úgy viszed el őket a következő nódba, vagy ahova akarod, hogy érintetlenek. Tehát, hogyha belenyúlsz, akkor kevesebbet érnek már. Ez érdekes mondjuk. But talk to me a little bit about the intended interaction of hunting caravans, right? What does that mean? Can you progress in that? Can you identify these caravans from a distance? Is it intended to be diegetic, or is it, you know, aided with minimap? Like, talk to me a little bit about that, Bucky and Chris. Yeah, so hunting a caravan is tending to be a lot more diegetic, right? You plant spies in other guilds, you know. Ja, ugye hogy hogyan tudod, hogy, mert ugye a karavánok nem a városból indulnak majd ki, hanem ugye a készítőik az lerakja őket a várostól nem olyan messze valahol. Tehát nyilván te így nem fogod tudni, hogy honnan indul egy karaván, hanem azt aktívan fel kell deríteni. Tehát kellene felderítők, kellene kémek más klánokba például, hogy tudják adni az infót, hogy most indul egy karaván, stb. Tehát egy csomó ilyen lehetőségre nyílik mód ezzel. Egyébként ez is, amit szétszettek, az is csak ilyen sima karaván volt, szerintem, vagy ez nem sima, várj, nem tudom. Hát nem biztos, hogy voltak még skilljei. Most nem tudom, hogy ez az alap, vagy ez már fel van egy kicsit tuningolva, de lehet, hogy ez csak egy ilyen alap. Meg nem is nagyon vannak skilljei még, jó esélye. És akkor ezt így, ezeket fogják így bepakolni, amiket ugye amik kiestek a lerombolt karavánból. Így nyitás nélkül bepakolja őket, és akkor vihetik tovább. És akkor a korábbi védőkből lesznek majd a támadók, ha úgy döntenek, hogy ők akkor ezt most visszapróbálják szerezni. És akkor el is indult. És akkor most ők fogják védeni ezt. De hát még mindig többen vannak, mint a másik csapat, szóval érdekes. And some more scented candles. All right, I think we have grabbed pretty much everything that we didn't already loot. Nagyjából mindent felszedtek. Differences between looting here kind of at the spot and collecting the cargo with the caravan. Mi a különbség a között, hogy itt kilutolnak mindent, sokan, vagy az, hogy így viszik el egy másik városba a saját karavánnak. Ja, úgy, hogy kinyitod a ládákat, akkor el is vesznek bizonyos dolgok, szóval ebből van az, hogyha nyitás nélkül viszed el a ládákat a következő nódhoz, akkor többet kapsz értük. Ó, hogy beindult. És akkor ott vannak a karaván skillek, ez az Alt1, Alt2, Alt3, Alt4. A 4-es lesz szerintem az elpussolás. Stolen goods, stolen supplies. What are the intent of that system? How do stolen goods and supplies work differently than Hát nem tudom, ez tök simán fut. So when you crack open a crate of commodities, you get you don't get the commodities themselves. Ez itt valaki, ezek farkasok csak. You actually get stolen goods, and you can use those stolen commodity certificates to go and turn them into the black market to Szerintem az alapban van, mert nem tuningolta fel az tier 1-esben már van mindenféle páncél rajta, meg hasonlók. Szóval a tier 1-es, tehát az alap néz ki így. Másik is ilyen volt. Hogy Jesus réjeznek. Now obviously we just had a large scale, relatively large scale combat between two of these raids. Trad, talk to me a little bit about kind of, you know, how our approach towards Alpha 2 is going to incorporate. Ez már most hangulatosabb, mint az Arcade-ben volt, mert ugye ott egyedül vitett szamáron vagy akármivel.
and kind of where we are with it. Általában. Yeah, absolutely. Nincs a So, skin. as you've seen in a lot Hát of our mert previous, csak egy ilyen alap. Hát látod, ott hívta elől, és mondta is, hogy alap. Ez volt az alapcucc. representation of single player Ó, beindultak, ja, mert útra we mentek, usually beindultak a go lovacskák. one to like maximum of 3 people just because we want to really highlight like the abilities. But here you're obviously seeing that much larger scale. Hú, mennyit fogunk scenario. ezzel játszani, And that's atya where we're, úristen. going to continue moving forward, thinking about like the group utility because that's what like adds a lot of class identity. Ja, to adnak neki your character, speed right? Is boostot, like, aha. when your party invites me or your Akkor raid invites me, futottak. like, what do I provide to the group? De And akkor ez is that's csak where ilyen we időleges. shifted our focus on for this next iteration of abilities. Ja, and azt hunt. kettőt legalább, már mint kettő mit? Okay. I see there's some dead Macikot brown bears már here. That's kiírták. concerning. Oh, let's hitch a left here. Okay. And so what we're gonna do down here is Ja, we kettőt need először is an utoljára? alternate path to Nem, ezzel reach sokat road, fogunk because játszani. the path by road Hát legalábbis is én a bit biztos. obstructed. Some of the bridges have not been developed yet. So what are we about Aha, to szóval do itt most az a now? gond, hogy odaértek a folyóhoz, vagy bármishez, akármi, és nincsen még híd. Mert a nód még nincsen annyira kifejlődve, hogy legyen híd. És akkor itt dönthetnek úgy, hogy átkelnek a folyón, ahelyett, hogy így körbemásznak a szárazföldön, és ilyenkor ugye az van, hogy a karavánt így vízre helyezik idézőjelben, tehát vízi karaván lesz belőle, vagy mindjárt át fog váltani. Mondjuk ez milyen folyó ez? Hát ez... Carfin. Ja, ott a Kárfini torony, hoppá, akkor ez ilyen körfolyó. És van egy képesség a karavánnak, hogy át tud változni vízi karavánná idézőjelben. Convert to raft. Ott van, és akkor ilyen tutaj lesz belőle, Okay. és így át lehet vele Just deploy hajókázni. this. Yep, just deploy it. Azért legalább, hát tudom, sejtettem, hogy erre that is gondolsz. awesome. És akkor meg kell várni, amíg megépül, meg kell várni. Ez olyan, mint az Arcade-ben, hogyha valaki emlékszik arra. Ott is, amikor a hajót csináltál, akkor lett egy ilyen dock, és ott szép lassan felépült a hajód. Na ez nagyjából olyan. Csak ugye itt most a karaván épül Love át this. Now, szárazföldiből you can vízivé. still target the dock, right? And part of this transition De process és ugye is again ezt is meg lehet támadni. the risk that you're introducing for the reward of having greater flexibility in movement through the land, Hát igen, ahhoz, hogy a folyón megtámadják, ahhoz kell valami hajó nyilván. for lack of a better term. Legalábbis csónak, vagy tutaj, vagy akármi. Gumihajó, vagy gumikacsa, nem tudom. You can undo this process, but the amount of time you've already sunk into it must be paid to undo it. I see. Aha, szóval, hogyha látod, hogy jönnek, tehát mondjuk hátrahagytál őröket, hogy jönnek-e a támadók. Szóval ez a folyamat, ez megállítható és visszafordítható, de ugyanannyi időbe telik visszafordítani, mint amennyi már eltelt az elkészítéséhez. Tehát lebonthatod a dokkot, hogy égis inkább szárazföldön menjél, de mondjuk 5 perce már épült, akkor 5 percig tart lebontani. Ez tök jó. Oh, I love it. Oh, okay, that's cool. That's some Lewis. Hát, hogy jó messze kell az őröket hátrahagyni, hogy tudjanak szólni, hogyha esetleg jönnek a támadók. As we're kind of a sitting duck, we should probably put Igen, most some, nagyjából maybe ilyen some scouts up near the top of kacsák. that hill so we don't get Lehet jumped rájuk at. lődni, mint a Let me go May check not it be a out. scout, but I can go take a helyben look. ülő kacsákra. I mean, Most igen, mennek is I can't felderíteni, hogy imagine jönne. that they just left. Jönnek a... Oh, boy. We got people up Hoppá! here. Oh, no. Hoppá! They're back. És már meg is Stuff jöttek. back. Oh, no. Kicsit későn I'm jutott gonna go- eszükbe, I'm gonna hogy go chill megnézik. with the Tengeri raft as it szörnyeket kind akarsz? of Hát azok comes majd a down. Will you tengeren, ez guys csak egy pipe them folyó. for a second? I think it's almost done. Ó, majdnem elkészült. There we Ott go. a tutaj. Ah, What I've the gotten the tutoy? raft. I'm running. Oh. Oh god! Rangers to the ship, quickly! Join me! We must depart this area. Gyorsan el kell vinni a tutajt, tehát mindenki Or harcol. we'll catch back up. Rajta kívül, mármint. Ó, nem, ott azért jönnek egy Everyone on páran. board. A rangerek jöttek. Mert hogy azok tudnak lőni messzire. Chris, Nyilván. Bucky, do what you can to hold Azt a them. micsoda gyors ez a tutaj. It's just some Hát figyelj, jobban megéri a végén vízen szállítani, mint szárazföldön. Sokkal gyorsabb. Tűnik így. Mop them up. Ez a jó kis I tutaj ez. expect you to make quick work of them. Hogy leesett? Chris, are you with me or are you over there? Elmegy harcolni. I don't know where I'm going. Nem tudja, hogy hova I'm megy. running down. I'll run to you. I'm abandoning the fight. Okay, well, Yeah, we'll we've wait for taken you. him out. We're coming back now. Na, Vololó is eljött. Ja, mert ő ranger, persze. We're running along the shore. I like the, I love the raft.
It's looking Tök jó az a good. I know tutaj. Adam worked pretty hard on the new water shader. Szerintem. It looks beautiful. Ja, új Nice izé layout. van, víz shader. Tényleg? It definitely turned out real nice, and shout out to Hal for the raft. Yes. Oh, the Még raft nem looks so good. figyeltem. Assuming we're going left, yes. De nem rossz. So we're gonna keep going straight here. Továbbra sem, bár nem tudom mekkora különbség van a korábbihoz képest, mert ezt most nem tudom milyen volt. Right. De ezek a hullámok jól néznek ki. Now this can be very helpful having the option, but it can also be kind of dangerous. Ott úsznak because you don't mögöttük know a who might támadók, be nem azok a laying in saját. wait ahead of you along the shorelines. Ja igen, ugye azt sem lehet But it tudni, hogy also ott a lets you, as we parton said, esetleg kifigyeli traverse őket, the vagy world a kivár little different rájuk, way, and there's also a meg majd current ott, ahol here, correct? kikötnek. Yeah, so Egy csomó felderítés, meg minden kell. Akik meghaltak, azokból nem Hát nem, hát most itt még nincsen olyan loot. Meg egyébként karavános PvP-ben, meg ostromnál, meg ilyesmi nem dob semmit, tehát az, hogy a karaktered dob lootot, az akkor van, amikor ilyen open world PvP-ben harcolsz. And those currents are kind of Az different ilyen based on the location of the river, struktúrált correct? PvP, mint a karavánok, meg az ostromok, stb. Ilyenben nincsen. Ez elég fura lenne. The strength of the river, right? So like, you know, where we kind of started there was more of a lake body, so the current's not super intense. But, you know, we could have a place that's, you know, near rapids, right? Hát igen, hogyha van egy karavánod, akkor ahhoz kell azért védelem, meg minden, meg felderítés, meg tervezés, meg minden. Going here. Nem lesz This is egyszerű. looking concerning. Az biztos. Oh, Steven. Oh, Did I ever tell ott you egy the sense of a direction of a mongoose? valami in a paper bag? ott vannak a támadók. Oh my god, shoot at them. Go the other way. Ajaj, itt Dicstelen véget fognak érni szerint. Take them out. Steven, you're gonna crash into a rock. Ops, belement a sziklába. Nem biztos, hogy You're neki on kéne his right vezetni here, ilyen. I'm sorry, I wasn't paying attention to my map. No, not yet, not yet, not yet. Oh, I'm trying to watch behind us. You're gonna beach us. Így. There's someone on board. Ez mondjuk egy jó stratégia volt, hogy a fele csapatok a támadóknak ott vált elől, és akkor onnan így betámadták őket. Heavy fire on Dread. All right, I think we made it out. We're safe now. Megléptek. Trad, how's it going on the battle side? I'm outnumbered. I'm running. Oh no! Meet us at the landing point. If you are a bandit, get out of there and meet us at the landing point. Don't let them follow you though. Most mennek tehát azt mondja a többieknek, akik harcolnak, hogy hagyják ott a harcot, és menjenek a kikötőhelyre. Bárhol is legyen az. Hát mondjuk itt eléggé sok még víz. A hosszában mennek a folyón, szóval. Azt csodálkozom, vagy gondolkozom azon, hogy majd fel lehet szerelni mondjuk a tutajt valamivel, fegyverrel vagy bármivel. Vagy lehet-e később mással is haladni így, mint tutajjal, valami fejlettebben? It's coming up pretty shortly. Now you can't turn into a land caravan anywhere, right? You still need kind of like how you saw we Szóval showed up at a beach. most ugye tutaj, és vissza kell majd váltani szárazföldire, és az nagyjából úgy fog működni, mint ahogy váltottak szárazföldiről vízire. Hát nem lehet akárhol kikötni. Ez mondjuk jó. Vagy azt is meg kell tervezni, hogy hol kötsz ki, mert azok közülük valók elvileg? Akkor ott elvileg ki tudnak majd kötni? Most nem haladnak, most csak a folyóban. Biztosítsátok a környéket, Na, erre kíváncsi leszek. És akkor most kikötnek, és megint vissza kell változnia idézőjelben szárazföldi karavánnál, ami ugye nem 2 perc lesz, vagy 2 pillanat. És akkor ugye ez a dok van, csak most hajóból lesz karavánkocsi. That you've either looted or launched with, it sticks with you, all that good stuff. Oh, DA's not in the raid anymore. Reinvited. Gifeke felszerelt, hát... nem tudom. Az nagyobb kéne mondjuk, biztos. Nem csak azon gondoltam, hogy ez az alapkaraván változott át tutajá. Ha mondjuk tier 3-as karavánnal jössz, az is ilyen tutajá fog átváltozni, mert szerintem nem.
Tehát valószínűleg az erősebb lesz szerintem. Annak nem sok értelme benne, hogy a tier 3-as karavánt csak meg kell várniuk, amíg izé lesz belőle vízi verzió, aztán szétverik, mert csak tier 1-es sima tutal, érted? Nem? So Szerintem. when we get to Miraleth though, assuming Így valószínűleg that we azok is successfully jobb, mások lesznek, vagy erősebbek. the evil merchants. Ennyi volt, amíg felépült 2 perc kb. What are we Hát gonna be 2-3 doing? perc. We're gonna be turning in this- Ugyanannyi ideig this fog cargo? tartani az is, hogy so megjelenik újra a we're, kocsi, de a you know, kocsi rész már you're ott van. Gonna be able to unpack those crates, Kérdés, which hol tették a you lovakat? currently Ha-ha. don't know what's in them. Megidézem we egy do have a cápákat. plan for a Hát, progression path for nem tudom, azok kind of tudnak-e majd caravans in general, cápákat where you will be idézni, able to de look into them, ki tudja. but, you haven't done your grind, Steven. What? Haven't done my grind yet? Nope, and you're also gonna go and turn Mikor 2-3 in perc volt, ha jól those emlékszem. black market, or not the black market certificates, the stolen commodities at the black market to make some money. És ezeket a lopottnak bélyegzett árukat a fekete piacon kell majd eladniuk. Again, as a reminder, Nem volt olyan sok nem nézd meg, én mondom, ilyen 2-3 perc. Nagyjából ott van a kapaci, kész. Kész van? Csak most mehetnek megint tovább az úton. I'm gonna jump on this. Okay, here we go. Na, ő fogja hajtani a karaván. I am ready. Let's do this. Sokkal lassabb a szárazföldi verzió. It would be very nice if some Még tanks most bekapcsolta a brought boostot, de along with the sad egyébként little mage. Get out of the way! alapesetben igen. Let's send Go get trampled. some rangers ahead too in their camo. Ja, előre küldenek pár rangert, hogy scoutoljanak. Nice. We must protect. Hol van vololó? Várjál, I'm in hol van danger. vololó? I'm in danger. I need an adult. Go tread. Dispense the heathens. We should pull back. A másik Maybe csapatuk? on the hill- cliff A on the másik? right here. Vagy ez a másik csapat? I got eyes. Vagy az ő... Nem, ez a másik csapat, ezek a támadók, akik korábban a védők voltak. Ó, nem mentek túl messze. Send it, Steven. I'm going straight through. Everybody get out of my way. Ja, ő csak áthalad. Run. Végül megpróbálja. Oh god. some casualties of our own side. It's worth it though. Tanks pull them down from the rock. Use your javelins. Ez a kanyar, ez jó megoldás volt. Főleg, hanem arra kell mennie. Ja, jól néz ki a mágus is, igen. Yeah, we're kind of Az a ranger skill volt, az a sok zöld izé, az az AOE, amit múltkor néztünk. They don't have enough to contest us. Up. We're too look at them. powerful. They fear the might of our bandit army. I remember this way. Last time there were a bunch of zombies and skeletons here. Yeah. Yep, I think the Most megint benyomta a boostot, de ugye az nem sokáig tart. Megint le fog lassulni. Or the world Mondjuk innen a sziklákról simán tök jól megint rájuk lehet támadni. Két oldalról, puff! That's gonna be a Jeremy question. Ez ilyen nagyon veszélyes úton ennek a karavának szerintem. Good sacrifice. Did we make it out? Careful, We're they're coming up. still being Hey, chased. everybody up here, go back and kill those people. Don't let them near me. És még mindig mennek utánuk. Fiends. I'm gonna use my last speed boost. My god, they're using dark magic. Where's the rock elemental? Azt mondja, sötét mágiát Yep, don't használ. pull aggro. Definitely not. Ó, meg ott elmegy egy Trailing- idő, hát az trailing úgy behind you. I found the veszélyes. skeletons. Jöttek a csonték, akik itt voltak az úton, ugye ebből, ezért lesz így ebből ilyen PvP-PvE They've overextended. The fools. igazából, mert ugye azokat is Heal. figyelembe kell venni továbbra I is. cannot heal. Oh, where are you? Valaki ott elfüstölt. Oh, I see you. Egy csonti volt, nem? Ja, csonti volt szerintem. My gosh. Alright, we're almost there. Mindjárt oda érnek. Miért ilyen közel van a város? Nem úgy néz ki. Ugye egy We're so nagyon kicsi close. város lesz. Rock elementálok, tessék. God, you know, I'm really envious of you, Steven, being És a able to Twitch megint szétvágja a képet, majd a Youtube-ra felrakják 4K-ban, szóval akkor nyilván jobban It's látni not a a very részleteket, comfortable de ride. The suspension on this hát a vehicle Twitch az ilyen. and the rocks on the ground. Well, you know, the roads will upgrade when the node levels up, and it'll get a little nicer. That's true. That's a good point. So as the
Nodes advance, as we've said Ugye, in ahogy the a past, nód the roads fejlődik, advance as majd well. ezek a földutak szép lassan And that köves speed utak bump does lesznek, get meg better. lesz híd, stb. And a road like Azon this meg would nyilván a eventually köves become úton stone, right? gyorsabban So halad a the karaván, mint a caravan won't be földúton, as szóval bumpy. hogyha egy olyan nódba viszed az árudat, ami már fejlettebb, mint az alap mondjuk, nyilván akkor jobbak a lehetőségeid is ezen a téren, tehát gyorsabban tudsz haladni, de You're ez officially ilyen in pillanatban nem your, olyan. I still see Lex Még behind se us. híd, Is se Lex on the good kőút, side szóval or ez the így bad nagyon side? He's on alap our valami side. lesz. Oh, okay. We do have enemies coming up there. Okay. Ott a határa, ott az a kétzászlós. Kill them. Kill the. If I Kill had more heals, jönnek I'd a- be up there Lex more. is ott van, tessék. Kill these Alright, go people. Trad. Lex a Wikinek a going főszerkesztője. Don't Hear about don't wait this up for later. us, guys. I don't even think they followed. Oh, They're gone. Okay. Well, they're I see way. one. Good. Go, Good. get him. He's running in. We've almost arrived. Who's that? A solo hero. The river town of Miraleth. Város? Mondjuk nem olyan pici város ez már, és nincsenek kőutai, vagy kőútjai? Hát ez úgy érdekes. Look at that beautiful. Mondjuk viszonylag messze volt tőle az a folyó, It's a very szóval nice little node. lehet, hogy azért nincs ott még híd, meg ilyesmi. So now, Ja, és ott vannak a helyek, I have ahol be some lehet stolen parkolni, commodities gondolom in én. the form of stolen goods. Yep. And then I also have cargo. Ugye most vannak nálunk lopott cuccok, meg van nálunk az áru, amit hoztak másik karavánon. Candles and a bunch of and a couple of crates. Now the crates are a mystery, so I'll walk you through how to find out what goes in them. We did it. Megérkeztek. A vonal az, ugye addig kell eljutni, és Should I akkor dismount? gyakorlatilag kész. Yeah, get off that thing. Már csak ki kell Great work, everybody. pakolni meg. El kell adni a cuccokat. You all be paid 10 copper for your services, and I'll get the rest. Now, where Szóval are we mindenki gonna kap go 10 to rezet, a turn többi this meg az lesson? övé. First thing we're gonna do, come back this way. We're gonna talk to the caravan. Oké, szóval master. megérkeztél egy Talk lopott about a change karavánnal. since last you guys saw Beszéljünk el a the karavánmesterről. caravan system. If you open that up and Szintén. switch to the storage of the caravan you have here, you'll see the goods are still in there. Ugye itt, ha rákattintasz a karavánra, akkor lehet látni, hogy benne vannak a cuccok, amiket You're felpakoltak. gonna, part of the change is that when you land a caravan, it doesn't automatically flood the node's cargo with the stuff that was on your caravan. It Hát stays nem on automatikusan the caravan pakolja as át additional cargo a storage. So what you're gonna do, if you notice, there's a cuccokat, couple amik of crates. I think et they're hoztál 2x1s a nódhoz. in there. Yes, I see those. So you're gonna- Medium crates. You're gonna right-click that. Nem tudod kiválasztani, és akkor rákattintasz, és látszik, hogy mi van benne. Salt in these. Bazalt van So benne what you can konkrétan. do is unpack that crate, which is going to move the goods that were in there És into hogyha kipakolod your a material ládát, inventory, but, amiben ezek voltak, akkor unpacking berakja takes őket a time, te so they're gonna be inventoridba, locked, for a period of time. de az Okay, egy so I kis won't időbe see them in my- telik, szóval egy kis You will ideig see them in blokkoltak your lesznek material ezek a inventory, bazalt but you darabok. won't be able to take them out. Tehát So if látni you wanna fogod go and őket, de nem unpack tudod it, you can tab megkivenni. over to the material inventory and check it out. Just show up there later because it's not showing up there now. Did you hit the unpack button? Oh, I did not. Ja, még nem unpackelted. Na, ott good vannak, és csak még nem call. aktívak. Thank you. So Most sorry. pakolódik át a saját inventoriába ilyenkor. Oh, that was good. That was good. Okay. All right. So they're locked right now. Oh, okay. Yep. So in 5 minutes I can access them. Yep, now that timer scales with how the node progresses. That's actually an extremely fast unpacking time. Aztán van, ami but sokkal typically it's gonna gyorsabban be on the scale of átpakolódik. days. De van, ami csak Okay, napok very alatt. cool. Az and mondjuk then, érdekes. What about these Everburn scented candles? Those are commodities. You're gonna be able to sell that to the commodity Mármint nem man. az ő inventoriája, hanem a Oh, városi, put vagy those valami where? ilyesmi. In the storage? You In can just leave cargo? it. You can just leave them right there. I can show you. Come on Oh, this okay. way. All right. Sweet, sweet, sweet. And now, obviously, the unpack time, fees, everything associated with it, those are all options that you can choose to manipulate within a node. So you can make your node kind of the, hub for trade or for landing caravans and whatnot. De az a depending on the nódon options that múlik, the hogy mire cities állítja be magát, tehát lehet egy ilyen So if you go ahead and talk to this vendor here, kereskedelemre fókuszáló nód, vagy lehet olyan nód, ahol érdemes kipakolni, vagy ilyesmi, tehát ezt be lehet állítani, meg lehet csinálni. All right. És akkor elmegy ide a and check out your cargo. commodity and your, vendorhoz, és akkor itt vannak a you should lopott be able cuccok to elvileg. sell those commodities to this gentleman straight from your caravan inventory if you scroll down to the bottom of your És akkor cargo ott vannak inventory. itt látszik a karavánnak, ami még benne van a karavánban, és innen el lehet adni neki közvetlenül, tehát nem kell kipakolni. Ugye amiket kipakolt, azok az alapanyagok voltak, de ezek meg azok a lopott Okay, cuccok. so I see a bunch of these. I can sell them right now. Igen.
Amiket ugye pénzért lehet gyártják, vagy tök mindegy. You stole another man's potential gold. I recovered them. They stole it from us to begin with. That's right. Oh, sure. Szóval ezek a pénzes része. We're the good guys, Chris. Do I right-click those to sell Yep, them? right-click them to sell them. This is functionality we showed in the last live stream. It's just Az they orgazda. weren't yours to begin with. Now I see when I right-click it, it opens up the crate, and inside I see nothing. Ja, hogyha... That's a lehet, bug. hogy bagos. Tehát benne mutatnék kéne benne a gyertyákat, de most nem. Nem mutatja, mert bagos. És üresnek mutatja, de nem üres. Egyébként. Most belemegy a saját inventoriába. Akkor ott vannak a... Ott vannak a cuccok, amiket kivett a ládából, amikor kinyitotta azt a ládát. A többi az a karaván inventoriban volt, amit átpakoltunk minden. Yeah, we know a guy, Steven. Igen. I'm talking to this vendor, and do I just hover over them in my backpack? Yep. Sell price it says is 0. So this man is not going to give you... Aha, azt mondja, hogy nulla pénzt ad érte ez a vendor. Szóval nem érdemes neki eladni, mert nem kapsz itt semmit, hanem meg kell keresni az orgazdát. Okay, De ismerik az orgazdát, szóval. Semmi vész. A hivatalos vendor nem fogja ezt megvenni tőled pénzért. Nyilván meglopott. Kicsit repkedett a haja, nem? El volt villanyozva. Itt az a kis... Oké. Itt a fekete piac. A kis banditák meg. Orgazdák. Na, ő már megveszi. Now this was because this is an expansion that Miraleth has in their market. Correct. Yeah. So marketplaces don't normally come with a black market, Tehát and it's alapesetben egy piacnak nincsen ilyen fekete piaci része, de hogyha az adott városnak a vezetője úgy dönt, hogy neki lesz, akkor csinál ilyet, és akkor ott van egy fekete piac is. Tehát ez attól függ, hogy milyen irányba húzza a piacot a városvezető. Úgyhogy nem mindenhol lesz fekete piac. Ahol nem akarnak, ott nem lesz. Csak most itt eladta, és itt kapott érte pénzt. Alright, a little bit line up there, a little bit. Alright, well done. And then just wait here. I'll be right back. Oh, no, wait. Let me... block the door. Oh, no. Okay, I'll be back. You guys stay there. Mindjárt jön vissza. Nem tudom, mit csinál. We have just seen some PvP. We've seen some white water rafting. We've seen some caravan events. And we've had a great time. A little bit of some bugs, obviously. This is still our road to Alpha 2, so that's to be expected. But I do want to thank, obviously, our developers for joining us and explaining everything, our testers for helping participate so that we're able to kind of show off all of these systems. And as a reminder, ez nagyjából így fog működni. can't say this enough. Hát nincs 20, nem is lesz 20 igazából. Alpha 2, you will continue to see polish be done, bugs get fixed, stability improve, performance improve. Ahogy közeledünk az Alpha 2-höz, most megint elmondja, hogy egyre inkább dolgoznak majd a bugokon, meg milyen finom hangolásokon, meg ilyesmi. És az alaprendszerek, az alap feature-ökben lesznek az Alpha 2 indulásnál. Nyilván, hát benne kell lenniük. Egyértelmű. We had a lot of fun doing it, and there's a lot of stuff still yet to show. But with that being said, thank you all for joining me. No, hát ez jól nézett ki, azt kell, hogy mondjam, szerintem. Az tök jó, hogyha meg is támadják a karavánodat, meg mondjuk el is veszted, vissza lehet foglalni, hogyha ügyes vagy. No. Legtöbbeknek tetszett a chatem. Despite the odds of our team being severely outnumbered, we managed to overcome that just completely imbalanced setup with the defending team and defeated them. I hope you guys enjoyed that demonstration. It was tough. Ez jó volt szerintem. I think they couldn't see everybody that was battling you.
Meg kell majd nézni egy they felt kában, hogy like az we ilyen weren't kis even- részleteket is lehessen The látni. numbers weren't even purposely so, right? Ja, hát direkt Guys, nem remember, volt part of két this egyforma csapat. demonstration is to show off certain systems. So, yes, you know, a Tehát ugye lot nem of akarták these nyilván, things hogy are kind of run of 2 órán show. We're keresztül intended húzódjon to a csata, defeat hanem them, az we're volt, hogy intended az to egyik take csapat their könnyen legyőzze a stuff, we're másikat, és intended to akkor transition lehessen to the mutogatni a dolgokat. That's the intent, right? And so Azért nem volt, don't get too harsh azért on nem the volt defending side. They were purposefully outnumbered. egyforma a We even létszámú a csapat. changed their Két csapat. composition not to let them have too many healers. So Meg nem volt nagyon it so, was unfortunate nem for nagyon them. volt healerük sem, szóval Yeah. We do védőknek. have quite a few questions. The first one here is, how will risk versus reward be balanced for both the caravan attackers and defenders? Some folks kind of seemed like they were feeling like defenders were at a disadvantage. Yeah, I mean, you know, here's the thing. Emergent gameplay, Mm. such as Egyesek szerint a this, védők right? hátrányban voltak, persze meg kevesebben voltak. Caravans are the induction of emergent gameplay, which means you cannot predict the situation you're gonna be in. Az a lényeg, hogy a karavánoknál nem lehet előre látni, hogy milyen helyzetekbe fogsz belekerülni, és ugye ez a ne állj meg, ez a veszélyes része, mert ugye itt minden a veszélyről meg a jutalmakról szól, tehát jaj, most én álltam, ők álltak meg. If you could predict it, then your ability to mitigate that Későség. risk would Ez unfortunately jó, nem is remove láttam. that dynamic, that ratio of risk Neki versus biztos? reward. So you might come into situations where you didn't anticipate. Szóval lehet, hogy olyan helyzetbe keveredsz majd a karavánoddal, ahol nem is számítasz. Okay, I we're don't back. Most vettek know. észre, hogy egy kicsit Oh, megakadt. I was just Mine looking is at just shown chat. green, Most már jó. Okay. so that's weird. I have no idea. I think we're still here, so it's fine. Okay. So anyways, as I was saying, you know, you cannot predict the risk. That is part of the Ez equation. ugye a right? része. Ebben a játékban egyébként a In legtöbb some dolog ilyen cases, lesz, you hogy know, you may wanna mindennek van over-provision, veszélye, és depending minél on nagyobb a veszély, annál how több a jutalom is. valuable your Így te el load tudod is, dönteni, hogy neked on az the megéri caravan, azt a right? nagy veszélyt, That hogy means nagyobb it's- jutalmat kapjál, vagy inkább it's better to kisebb veszély, travel with kisebb friends. jutalom. There might be mercenary guilds that you can bring along. You can invest more in the Meg ugye components lehet of the caravan felbérelni so that it's ilyen more NPC defensible, őröket is a more karavánokhoz, például you might wanna go at azok is unique tudnak segíteni, de times, nyilván so egy you can játékosokkal mitigate jobban the jársz, potential de resistance. You need to ettől ensure that the függetlenül flow of lehet. information around what you're intending to do is restricted Meg to a lehet close, ilyen you know, elejteni, vagy circle of trusted friends, elhinteni or ilyen guildmates. Like there's a lot of different fals információkat, hogy dynamic máshol variables that várjanak, exist meg within a stb. system Szóval egy like csomó this, ilyenre van to answer lehetőség, that question. vagy lesz. All right, and then the next one here is the time to kill scene during PvP in stream kind of like right around where we're wanting it? Or if it's not, Yeah. like what changes do we think that we'll Egy probably be Titikáról making? kérdeznek, Obviously, a balance is not Time-to-Kill-ről, hogy mennyi ideig sure tart megölni balancing quite egy yet. játékos, hogy ez Right, nagyjából yeah, so- annyi lesz, mint amennyi Yeah, most so itt when we a talk videóban. when we talk about time to kill, you know, you'll notice here, and we're going to put this video up in 4K shortly after the stream. So Ja, I know a that stream után obviously the felrakják bitrate majd on Twitch 4K-ban is a not super YouTube-ra. friendly to a high definition video, but Hát a Twitch az nem. afterwards you can take a look. When you do watch the video again, take notice of how, and this is a big point of discussion that I would love Hát a to 4K-s get videón the majd jól meg lehet community's nézni, feedback on, and hogy we've talked about this in the past. But if you are targeting another player, hogyha kitargetálsz egy másik játékost, nem egy NPC-t, and that player is not a member of your és guild, az a játékos nem a klánod, vagy a szövetséged, vagy a raidednek, vagy a Okay. csapatodnak a those tagja, are the 4 affiliation factors. akkor They're not a part of those 4 groups. You will not have specific information of their Akkor HP level. nem You will látod, have hogy milyen quarters szintű, meg of vagy hát information nem to fogod their látni, hogy skill mennyi level, életereje van. and you may progress to get that a bit more granular, perhaps to 6ths or 8ths. You're not going to have exact information Tehát pontos about what információid amount nem of hit lesznek points they arról, have hogy available mekkora to them. HP-je van. That level of obfuscation Ah. protects a bit of that engagement, that TTK interaction, right? So Ez egy you might kicsit, overshoot a target if you don't know exactly if they're kicsit down to their segít abban, last mert így nem tudod, hogy 20% or most akkor még mennyit kell 25%, belőled, right? hogy meghalljon. That I think is a Hát lehet, very hogy healthy thing to have in PvP. egy ellenfélre But it is több not a időt fecsérelsz, mint normal game kellene, design mert, mechanic, right? mert, In mert még nem fact, tudod így it's nyilván, not hogy normal for pontosan mikor fog modern day meghalni, MMOs to have that component. és, It was és normal ezzel for is more így segítik azt, old-school hogy games to have that with MMOs. ne az legyen, hogy Something I one-shotolsz personally mindenkit, aztán enjoy. hello. But it's a great point of discussion for you guys in the audience to talk about what that means. Ez jó. So when we talk about TTK, you'll see here
as Margaret said, Nem, itt nem működik a corruption, ez strukturált PvP-t nincsen. Karavánoknál, ostromoknál, ilyen kastélyfoglalásnál nincsen az, amit mondasz, az csak open world PvP-ben van. Ugyanúgy, mint az item drop. Úgyhogy ez nem jön be. Az nem jó taktika. Of TTK for MMOs that we're accustomed to, but we're a PvX game as well, so discuss that as well. Right, and what's really funny is I know you're not looking at the questions, but the next one was about the HP and not being able to see enemies' HP. Did you want to cover anything else in regards to that? Because people were wondering if that's. Ja, igen, a következő kérdés is arra vonatkozott volna, hogy ugye nem látni az ellenfelek HP-ját, hát az direkt van, hogy nem látni. Interesting dynamic to combat. If you're not certain of the outcome of an action, Hát ugye ez is hozzá, ez az egész PvP-ben hozzátartozik, ugye, hogy te mászkálsz a világban, és ott egy másik játékos, és hogy felmerül benned, hogy meg kéne támadni, de nem látod a HP-ját, hogy pontosan mennyi, tehát nem tudod, hogy egy 20 szinten magasabbat akarsz megtámadni, vagy egy 30 szinten kisebbet. Szóval minden kockázat. Ez nyilván egy részben a genkerek ellen is van. Nyilván. Player character that can be a little bit unpredictable to influence that with a variable nature. But in PvP, I think it's okay to have that level of obfuscation. De azért érdekessé is teszi. And then this one is more just people curious about what the blue lines were that were coming from people, and yes, that was a cleric ability. That was mi volt? Ja, hogy kérdezik, hogy mi volt a kék Jesus Ray, amit mondtam, az healer cucc, az healing. So that's an ability of protection essentially from ilyen the védő cucc. that's between them. Okay, yeah, that one. Yeah. So funny story. It's on the screen right now. Yeah, funny story. Monday we had that 10-hour test session, and we were experiencing some server crashes. Hoppá, a hétfőn volt ilyen 10 órás teszt sessionjük, és voltak server crashek, és nem látták először, hogy mi volt a gond, mert minden úgy rendben lévőnek tűnt, és átcsinálták a logolást, hogy több mindent lássanak, és kiderült, hogy egy infinite loop volt az oka a crashnek. Mert hogy az a Jesus Ray képesség, az... Ha két játékos így egymásra irányítja, akkor így ilyen infinite loopot képeztek a dologgal, és akkor ez így szétcseszte, a szervert. Ja. Akkor legalább ez is kiderült. Are we able to summon our caravans before the combat has ended? So some people were saying like, hey, it looks like we already are winning. Could we have placed beforehand? Lerakható a karaván azelőtt, mielőtt véget ért a harc. Yeah, you can totally do that. Igen. But again, these Gondolom, itt arra gondol, hogy a támadóknak az egy része az előhív egy karavánt, és akkor, hogyha vége a csatának, akkor gyorsan oda tudnak menni, kell megvárni, még ideér, és akkor gyorsan be tudnak pakolni, és mehetnek tovább. Hát nyilván ez is veszélyes, mert mások észrevehetik, hogy te ott állsz egy üres karavánnal, és vársz valamire. Úgyhogy, illetve ugye egy idő után eltűnik, és akkor újra meg kell venni. Szóval ez is egy ilyen döntési, kockázatos kérdés, hogy te felvállod azt, hogy inkább megcsinálod előbb, de lehet, hogy eltűnik, vagy akármi, vagy elveszi valaki, vagy pedig akkor hozod elő, amikor már megvannak a cuccok hozzá. Támadó mit veszít? Semmit. Hát a támadó mit veszít? Hát a támadó az nem nyer semmit, hogyha az életét veszít. Ha veszít. There is going to be ways for players to take over nem nyer the driving semmit. position of vehicles. This Ha nem exists nyer, for both water vehicles as maximum well XP-t, as vagy land nem tudom. vehicles like caravans. However, there is a lockout period where the driver is capable of Hát ha restricting meghal, akkor meghal. use of the driver's seat essentially for a period of time. If you manage to kill everyone, you will be able to take control of the vehicle after that period of Hogyha time. mindenki meghalt a védők közül, akkor egy idő után
to the original owner and potentially their raid. And after a while, it may Akkor despawn elfoglalhatsz given egy the distance karavánt between úgy, de you and akkor the nem owner. szétesett, várjál. Na mindegy, lehetnek olyan esetek, amikor nem esik szét, hanem be tudsz ülni, és akkor az a baj ezzel, You hogy could take it somewhere, then az destroy it, ellenfél right? But if you're régyében talking lévők, about azok látják, hogy turning hol van, it tehát in, if utána you were to tudnak use menni. their caravan at the node, it would turn in for them. Ha egy beülsz So you hajtónak, don't want to akkor take it and attempt to turn it in because it's tied to the owner. But you might want to take it off into a little area away from combat per se, if you can take control of the vehicle. hogyha beviszed egy nódhoz, akkor azt azt beviszed egy nódhoz, akkor azt a tulajdonosa kapja meg, nem te, jutalmat. Tehát gyakorlatilag segítettél neki, viszont hogyha elviszed egy külön kis akármi tisztásra vagy bárhova, és szétvered, akkor ugye ugyanaz, mint hogyha ott ugye kaptad volna a lootot. Can players instantly summon boats either as a defender or attacker during the raft building process? So let's say the raft is being built and we want to deploy our boats so that we can assist, or is there only space to deploy a certain amount of boats? So ships can only be spawned at harbor locations. Hajókat csak ott, hajókat és tutajokat csak ott lehet előhívni, ahol ilyen kikötői helyek vannak. Folyókon csak ilyen tutajokat lehet használni. A tengeri utazásra tervezett hajók nem tudnak felúszni a folyókon, mert túl sekély. Yes, only rafts, which are the conversion state of a caravan, can traverse rivers. All right. Let's see. The next one here is. Tehát tengeri hajókon nem fogunk rasszálni a folyókon, mert nem megy. Stats from the caravan, or does it have its own? Do you have two separate stats here? Nyerik a védők, azt nyerik, hogy mehetnek tovább. Right now there's still some design discussion around that. Currently, the stats of the raft are going to be informed by the components of the caravan. But they do share the stats across right now. Whether or not we want to change that in the future, that's going to be a topic, obviously, of testing. All of this stuff is going to be tested as part of A2. We're going to iterate on it after we get that testing data from players and get the sentiments from players. Ez az Alpha 2-ben, majd változtatnak rajta, hogyha kell, meg ahogy kell. The system in play, even though you're not playing it per se, you get to see it in play and you can give commentary and thoughts around it. That's why we do these streams. So make sure you're giving your thoughts on it in Discord. De nyilván várják a visszajelzéseket, megint elmondja, mert ugye azért csinálják ezeket a streameket, hogy lássuk, hogy hogy merre felé haladnak, és akkor lehet véleményeket mondani hozzá. But the caravan PvP preview thread will be up, so please put your feedback in there. Wagner and Roshan always do compile great reports for our teams, so that would be fantastic if you have thoughts. Because I see you all typing, you have thoughts, so type them over there. And then we have, do caravans in transit show on the world map? So like, if I'm not part of the caravan, will I see that there's caravans in transit? Ilyen átmenetben lévő karavánok megjelennek a térképen? Nyilván nem. You will only be able to see the caravan if you are a member of the caravan's raid. Csak akkor látod, hogyha a raidjében vagy te vagy a tulajdonosa. If you are not one of those, then you will not see it on the map. If you come within proximity of the caravan, you'll be prompted through an event UI to participate if you wish. Hogyha közel érsz hozzá, mert csak úgy randomot mászkálsz, akkor megjelenik majd az event a térképen, és akkor ott csatlakozhatsz a védőkhöz, vagy a támadókhoz. Yes. Is that intended, and also is that days IRL or days in game? Yeah, I would say, I saw a lot of people saying, "Oh my God, days!" It is intended to be days in game. However, what I will say is that yes, but ez nem hozzáférhető loot, amit ugye ott kipakolt és átpakolt, az ugye játékbeli napokra is lehet elérhetetlen, az nem IRL napokat jelent. Szóval ez az egész azért van, is intended to mitigate the impact on the local economy that transiting materials has within the world. Így csökkentsék a hatását a helyi gazdaságra. Tehát az adott város vezetőinek lesznek olyan lehetőségei, hogy ő csökkenti ezt az időt,
of the amount that days would represent versus hours, you can Tehát have így the nodes that select those types of upgrades lehet, and policies tehát really hirdetheti magát mondjuk úgy, hogy én become vagyok az a the epicenter nód, of trade ahol within hamar a ki tudod particular pakolni region a because they have megszerzett reduced that cuccaidat is, days és amount akkor down to nyilván potentially azok a hours. játékosok, So it akik makes them a ilyet szereznek, azok trade hub, arra felé fognak essentially. menni, és ez So jó we a need to have nódnak. that variable length of Akár. runway in order for that to be a meaningful decision on the node to exclude certain other upgrades in exchange for becoming that trade hub. Now we want to again throttle the impact that the economy has to drastically change within a set period of time, so that we don't undermine a lot of work that other people might have done to promote a certain type of material within a node, and now it gets influxed by an outside influence, right? So that throttle exists for that reason. Now, what I will say, however, is the most easy thing to change are numerical variables. Right? So when we talk about a particular design or a Ugye a mechanic legegyszerűbben and a we say, oh, it's számadatokat days lehet versus hours, változtatni, it szóval is ezt így be easy tudják majd to lőni, change hogy that like mekkora this, legyen az right? az idő, amíg That nem is the hozzáférhetőek intent of the ezek a system. lootolt dolgok, Exactly. hogy pontosan So jól when we talk működjön. about, oh my God, it's days, Szóval nem kell that's something megijedni that is attól, hogy itt going to be napokat mondtak, tested. We're vagy going to tesztelik, find hogy the ez right jó-e, spot vagy for nem that from jó-e, a vagy balance sok-e, vagy perspective, kevése, and we're going to és, adjust it és as simán necessary. átírják az értéket, aztán jó reggelt, meg van át van írva. And I know that people are. I think Ez egy ilyen it was more kiindulási of érték. whether it was in-game days versus IRL days were what we. It is concerned about. that was intended to be IRL, right? Any type of numerical value that is attempting to communicate Nem to the tudom, mit player how veszít much az, aki time they need támad, to nem wait voltam is még almost karaván always going to védelemben be sem, meg in real támadásban life sem. time, because we Majd don't want to put kiderül. you through the hassle of having to equate what the transition is from real life time to in-game time. All right, and then kind of showed something on the stream. Azt veszíti, hogy nem kapott lootot. Lootot veszíti, ennyi, ha nem sikerül neki. A little bit. Yes, correct. Yes. People are wondering how the stealth mechanic works. I don't know if you're ready to kind of share that information. No, absolutely. So, we talk about certain types of utility skills, and we've talked about stealth in the past. Technically, what the ranger has is not true stealth. It's called camouflage. Ja, a rangernek nem igazi lopakodása van, hanem ilyen álcázása. Tehát egy bizonyos távolságból lehet látni ilyen kis villódzó kis ezért. Shimmering, azt keresem. You will see a slight shader effect on the character. Ez kb. Úgy van, mint az ESO-ban, hogy ha közel mész a lopakodós karakterhez, akkor azért valamennyire látni. Tehát minél közelebb mész, annál jobban látni ezt a kis irizálást, és hogyha nagyon közel vagy, akkor látod őket. Az igazi lopakodás az szerintem csak a rugónál lesz. Which reveals stealth or camouflage characters within a distance. So it's not like a rogue's true stealth where they can be at stealth. Igen, a rugónál van az igazi. Ott akár ők ugye ellopakodhatnak így tök közel a másik játékoshoz, és nem lehet őket látni. De a rangernek ilyen nincsen. And diffraction. Yeah, works. There's a lot of moving pieces up here. Sometimes they get lost. The index rate is... Ezt nem kell, nem tudom, X-Mix. Majd kipróbáljuk, aztán meglátjuk, de azt veszítik, hogy nem kapnak plusz lootot, az idejüket fecserélték, ennyi, és még meg is haltak. Szétromlott a páncéljuk, fizetnek egy csomó javítást, vagy mit tudom én. Megkapták nem kapnak. Yes, you can. However, nem kapnak there are halálbüntetést. visual indicators on what the caravan might be carrying versus how full it might be. And so in order to effectively create decoy caravans, there is progression that's allotted through one of our social organizations. One of our social organizations have the ability to provide unique vendor lists and craft lists of crates that can be empty but look full. And so if you want to advance in that particular social organization, you could then create decoy caravans more effectively. Lehetnek ilyen álcakaravánok is, tehát van olyan szervezetek a játékban, ahol fel lehet húzni olyan skillt, hogy ilyen álládákat tudsz csinálni, és akkor ezekkel felszed az álkaravánt, elindítod, és akkor a támadók arra mennek rá tök üres ládákkal. Nem kapnak körözést, a struktúrált PvP-ben nincsen corruption. That is the best place for us to compile it. Of course, we'll be looking at your feedback in all of the places, but that just makes it easiest for us when we're compiling things. Next, we have studio update stuff. Do you have anything you want to share with Steven? I know Studio update. A crazy
just even month for the game industry as a whole. We've had a lot of, Yes. I've seen a lot of friends getting laid off. De írd be, and aztán meglátjuk, hogy mit mondanak rá. Yes. Yeah, it has been. I just want to obviously talk a little about it. Ez is egy Players, ötlet. I know that in our community, you may see Végül is. articles that talk a little bit about this. You might be aware of it. It is Mi a van neki difficult ott? time in our Starfleet industry right Command. now. I think De there was a figure durva. that came out recently talking about Most látom. 1/3 of individuals within the industry have suffered some form of a layoff. Ja, ugye most arról beszél, hogy megint volt egy csomó ilyen leépítés különböző, meg tavaly is különböző fejlesztő stúdióknak. Úgyhogy igyekszenek elkerülni ezeket a dolgokat. Tehát ők nyilván felvesznek embereket bőven. Még mindig elmondja, hogy akiket így kirúgtak, azok nyugodtan adják be a jelentkezésüket hozzájuk, és hogyha olyan ha egyezik azzal, amit keresnek, akkor simán felveszik őket is, szóval. Mint hogyha éppen beleillenek a csapatba. How this impact is affecting our beloved fellow developers from these very talented teams across the industry. And what I would say is the same thing that I've said over the course of these last several months for you guys in the audience who watch us. Intrepid is hiring, and Intrepid is a very close family, a group of friends and developers. We have an attrition rate of less than 2% year over year, És ugye tartják ezt a 2%-nál kevesebb ilyen kipotyogási rátát, ami ugye nagyon kevés, mert általában a fejlesztő stúdióknál ez ilyen 50-60%, náluk 2 alatt van. Szóval baromi jó csapat. The groups that they are building a connection with is a really sad thing to see. And so, if you're able to help us get the word out there for those individuals to know that there is a potential recourse in Intrepid, we have a Senki nem akar innen elmenni, csak nagyon ritka esetben. Our part to try to help those people as much as we can. We have a great HR team who are assisting in going through the many different applications we get to the studio. Even if you don't see a position open that's relevant to you, you are welcome to apply as a general application, and we will evaluate that and see if there is an ability to take you on. We are in a unique position, right? We're not beholden to a board that's going to, cancel a greenlit project 5 years or 6 years after development with a team of hundreds of people, right? That's not something that we're subject to. We have a very dedicated focus on Ashes of Creation as our flagship product. We have a dedicated audience and a group of players that we know are waiting very patiently and lovingly for us to develop this game as we show you each month our progress. But what I would say is, if you see developers out on the Twitter sphere or whatever it is, X sphere, on LinkedIn, on social media, whatever, give them your support, right? It could just be verbal support. It could just be, a pick Jó, persze, csak azt mondja el, amit mondtam. Meg hogy most még azt teszi hozzá, hogy ha látunk ilyen beírásokat a Twitteren, vagy akárhol, akkor így tehát fejezzük ki a támogatásunkat, mert ugye ez nagyon vacak dolog, hogy egy ilyen összeszokott csapatok így szétesnek egy ilyen külső hatásra, hirtelen meg. Ugye most legutoljára a Blizzard volt az a 6 éve készülő játék, ami elvileg nagyon forradalmasította volna az ilyen túlélő játékos műfajt, és így puff, figyelj! Oké, ebben a Microsoftnak is volt keze, de ott ezek is így sokban vannak kb. Szerencsétlenek, szétestek. Mi lesz idén? Hát idő lesz, hogy az Alpha 2, ugye erre készülnek ezerrel. Felkészítik az összes rendszert erre. Tommy, Chris Justo, Hal on the VFX side with Scott and Siva and I can't name all the names. There's a lot of names there, but what I will say is that team did a phenomenal job. The production staff, Nathan, great job. You guys did. I mean, this was to az idei évük az nagyjából erre fog elmenni így az Alpha 2-ig, hogy felkészüljenek erre. Nem kell semmit csinálni, te is. Hát, figyelj, ha azt hiszed, hogy nem kell csinálni semmit, akkor jelentkezz, aztán meglátod.
But yeah, thank you all so much. We're gonna move on to Art some update. Na miket mutatnak? Ó, izé, az egyszemű boss. Ról egy kis plakát, vagy mit tudom. Who's been an amazing concept artist who has joined us. Egy konceptárt a bossról, erről a Kyklops bossról. And one of them was a 2 mock piece. And I also wanted to give a little teaser because I know there has been a lot of people asking about merchandise and things like that. We are working very diligently on merchandise stuff. And one of the things dolgoznak a merch-es cuccokon is. Ugye régebben voltak ilyen, mit tudom én, sapka, póló, egérpad, mit tudom én, ugye egy jó ideje nincsen, de dolgoznak rajta, hogy megint legyen. Meg lesz elvileg európai shop is ilyesmiknek. Úgyhogy lehet, hogy lesz ilyen puzzle is, amiből mondjuk ki lehet rakni ezt például. Mindenféle ilyen alap dolgok. Műzék, bögre, meg hasonlók. Ilyen alap merch-es cuccok nyilván. Póló, az kéne. Love it. It's beautiful. Sam did a great job with this. And then the next couple pieces here are in regards to concept. So ezek mind konceptáltak lesznek majd. Ugye az effektek is kapnak konceptáltot. Mi az? Call of the dire spirits type of thing, and so you can kind of see the different transitions of the VFX that they're working towards. Oda néz, X-Mix sámán farkasokat idéz. Itt szólsz? And we have a wonderful director of art sámán. now, I think. Ez nyilván NPC, vagy mob. Our art director. Milyen jók azok a farkasok. Jim is now taking the reins of our art direction at Intrepid, and he is doing a phenomenal job so far. Yeah, so I wanted to kind of just show little pieces. I know we've shown a lot of concept art pieces, but not necessarily when it comes to VFX, but you know, this is meant for the cleric ability, but ez even when it cleric comes to those cucc. pieces, those visual effects that you're seeing, we do make concept art for those, and you know, Cleric skill concept art. our designers will make quick animations and quick VFX, and those sometimes are ones you guys are seeing whenever it's not finalized classes. Itt vannak ilyen változatok, hogy melyiket csináltak több változatot belőle, aztán majd ezekből, vagy ilyesmikből, ilyen különböző verziókból választják ki azt, amelyiket berakják. The last piece is our wonderful Ja, ez a... model of the peering loris. So for those of you who got that, I'm sure you'll love it. The hands are so creepy. Ez a kis kis maki medve, akármi. Nem is tudom, minek hívtuk. I love its eyes. Yeah. And it's a little weird. Olyan, ilyen patkánymedve, egér, akármi, mosómedve, nem tudom, minden van, majom, minden van ebben. De megint cukibb, mint a konceptált volt. Szerintem ez a modellje volt. Kérdés, egy pár kérdés. I think if you want to grab the top 5 questions, maybe would be good. We'll do the 5. 5 kérdés lesz. They're randomly generated or randomly selected from forums. But our first forum person is Castai, and they want to know about freehold customization. Will players be able to shift the terrain, such as by raising, lowering, or leveling? Lehet-e majd változtatni a talajszintet a freeholdoknál, tehát dombot építeni, vagy ilyesmi, de ilyen nem lesz. You will not be able to adjust the world terrain. Tehát az adott lesz a területen. De lesz egy bizonyos szintű megengedett lejtő, amire még le lehet rakni az épületet. Mi meglátjuk, hogy fog mozogni. Felépítés, vagy felélesztés. Hogy fog működni a tömegfelélesztés, illetve lesz-e tömegfelélesztés harcban? Lesz. Például lehet karakterekhez is, meg lehet hajóknak és karavánoknak is, szóval... Harc, ezek harci vagy tömeges élesztés. I just saw the way it was spelled. Wants to know about caravan interactions. If it turns out that the caravan PvP is very uncommon, would you try to incentivize it more, or would you just leave caravan? Hogyha az úgy lesz, hogy a karaván PvP az nem sokszor fordul elő, akkor tesznek majd dolgokat azt érdekében, hogy több legyen. You know, it is a more
I think design philosophy question, right? If you have an intent for a system, and that Tehát, hogyha system van egy is not céljuk valamelyik yielding that rendszerrel, és intent, nem then hozza the ezt a question is, célt, what is it yielding? And is it akkor yielding kérdés az, something hogy that is milyen fun? célt hoz, vagy mit hoz, Is mert it yielding ami something jön vele, that az players szórakoztató-e, want? vagy Right? azt In akarják that a regard, játékosok, mert hogyha then igen, akkor oké. you might have stumbled upon through design, through the magic of iteration and playtesting, something that players want, and perhaps there's a way to deliver the intent you missed out on in another fashion, right? Vice Akkor lehet, versa hogy of azt that a dolgot, amit approach, eredetileg akartál, if máshogyan majd be the tudod még vinni, system de is not providing the type hogyha of gameplay that is intended, especially with a game like an úgy nem MMORPG hozza and azt, like amit our akartak vele, MMORPG, hogy nem which is is szórakoztató, highly intricate with the types of interconnectivities we want between systems, then it can be missing an vagy nem integral illik bele component a of the rendszerek player közé, experience and the overarching ez nem jó. design. In which case we would need to adapt. Tehát ehhez majd And így sometimes that alkalmazkodniuk kellene adaptation can akkor. include additional incentives or reward tables, as you Például posited több in the jutalmat question, raknak be ide-oda, oda, or vagy vice hasonló. versa, a different approach entirely. So you know, it's hard to answer that hypothetical because it depends on the data we get back. Hát nem csak így lehet, de így is lehet. Hát az eléggé szélsőséges lenne mondjuk, de akár. religious organizations in a modular way so that player created ones could be made to exist later on? We are not developing those in a modular way because there is a very specific Ilyen intent vallási for szervezetek nem modulárisak and they are lesznek. unique paths of progression. Mindegyiknek van ilyen egyedi útja a fejlődéshez. Az összes ilyen közösségi szervezetnek. És ugye, hogyha elérsz a tetejére valamelyiknek, akkor azt nem biztos, hogy a játékosokra akarják hagyni, hogy ők irányítsák, hogy tegyék modulárisra. Nem leszel. Pont ez az, hogy nem. Ja, nem, Roneloló. Pont ez az, hogy nem leszel. Will creatures be able to be used as mounts or combat pets right after they are tamed, or do they need használhatóak-e mountnak, vagy harci petnek a lények, miután befogtuk őket, vagy át kell őket először dolgozni idézőjelben, de nyilván nem azonnal. Ekta vezető, hát belőled simán az lesz. Lesznek questek, meg minden. Lesznek olyan questek, amikkel ezt ki lehet kerülni, de alapesetben nem. Through hunting or as a resource gathering. All right. And that wraps up our questions from the forums. Again, as always, thank you all for submitting your questions. We super duper appreciate it. And if your question didn't get köszönjük a answered here, kérdéseket. Ugye ezeket a fórumról szedik korábban, mindig a streamek előtt lehet beírni X ideig a kérdéseket fórumra, és akkor azokból válogatnak így random. So definitely go check the forums back if your question didn't get answered here during this segment. And with that, I think we're wrapping up. Do you want me to share the video that you shared on social? Ja, most lehet, hogy figyelj, Nixmix, megmutatják a rugós videót. Tényleg rövid. I unstressed myself out. Let's end with that, and for those of you who didn't see it, I did post it on Twitter and I put it on Discord. Egy ilyen kis leak. Szóval dolgoznak nem Bard, bocsánat, rugóhülye vagyok. A Bardon, dolgoznak a Bardon, és Bard az persze, csak hülye vagyok. Mindjárt megmutatják. Ez egyik képessége. Ugye ezzel azt akartam mutatni, hogy dolgoznak a Bardon. And I thought it looked great, so we can totally close with that. It is comedic. All right, with that, thank you all so much for supporting us. We Okay. super duper appreciate it. Please head over to our forums, forums.ashesofcreation.com, to give us your feedback. There's threads over there. There's a thread right now up for Caravan PvP. Definitely go tell us your thoughts. Hát ez csak egy ilyen nyers valami, ezen semmi nem volt csinálva vele. Így felvette így nyersen, puff, aztán hello.
update video will hopefully be live tomorrow, pending the YouTube gods work out with us. And of course, we do want to thank our Phoenix Initiative testers for helping us. We really, really appreciate your time, like immensely, not only for helping us showcase this, but also for your testing. We found some things that we would not have found without having those users joining us. Ja, találtak is olyan dolgokat, amiket nem találtak volna meg, nélkül, hogy ugye nem belsősök is tesztelik. Ja, a PI-ások tesztelték ezt. Úgyhogy jó volt. And of course, Stephen, for your time. I know it's very valuable here. We will have the VOD up on Twitch right after. You can check it out. And don't forget to leave us a comment. És ugye fent lesz az egész videó a YouTube-on, a stream után éjkában. Megnézzük úgy, mert úgy nincsen elmosás, mint amit a Twitch csinál. We are Ashes of Creation all of the places. We try to post frequently. So come hang out with us and chat with us. And so you don't miss out on things like this. If I can hit that. Na, bárd. Szóval ez nem az volt. Ez az. És mindjárt. Elszálltak. Ez tényleg szar ez a hang egyébként. Hát ezek elszálltak a fenébe. Na, szóval lesz egy ilyen bált skill, ami ezt csinálja nagyjából. No, hát ennyi volt most, és hát nem tudom, ti mit szóltatok hozzá, de szerintem jó volt ez a PvP. Izgi lesz. Karavánt vinni, az biztos. Szerintem azt tetszett. Ja. Volás, ja igen, hát az úgy jól nyomta. Úgyhogy, igen, hát ezt jó lesz tesztelni. Hát végül is egyel közelebb vagyunk az Alpha 2-höz, szóval haladunk. Na, majd szép lassan odaérünk. Előtte még ki kell jönni majd a karakterkészítőnek, azzal is sokat fogunk vacakolni, hogyha tényleg kiadják. Előtte még meg kell tudni, hogy bejutunk-e a programba, vagy nem. Szóval még addig még sok minden történik, aztán pikpakit lesz a Q3, szóval nem tart majd sokáig. No, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és akkor jó pihenést mindenkinek. Holnap nem tudom, hogy leszek-e, pénteken leszek valószínűleg biztosan. Még nem tudom, hogy mivel, de majd kitalálom. Vagy megkérdezem Discordon, vagy nem tudom. Jó. No. Köszi szépen még egyszer, és akkor jó pihenést nektek, sziasztok!